A nyárutó világító fényei visszaverődnek a szalmaszilánkokkal teleszólt asztalon, és szétterülnek szélesen, akár a tarló. Az én gyerekkoromban, mondjuk a 30-as években, a gyerekek kintöltötték a szabad idejüket, meg az egész fiatal korukat a mezőn, a jószág körül. 4 órakor hajtás volt, és 11-ig nem lehetett behajtani. Na most ez alatt nagyon sokat unatkozott az a gyerek, ugyebár akár milyen jó szeretett szaladni, de végtére csak kifáradt, akkor leültünk egy körbe, és megpróbáltunk valamivel ott is foglalkozni. Akkor ott úgy emlékszek, hogy nekem jutott eszembe forgatni ezt a szalmát. Addig forgattam, hogy valamilyen gyűrűfélét kihoztunk egy szál szalmából. Ennek a gyűrű csinálásnak volt egy kis öröme is abban az időben, mert ahogy én emlékszek, akkor nem nagyon volt szabad közel húzódni a lányokon, mert mind sivalkodott, mindjárt mikor közelé beértünk, akkor csináljak ő neki is gyűrűt, csináljak, hát azt pedig meg kell próbálni. Ahogy aztán a gyűrű félig kész lett, akkor rá kellett húzni az ujjára, tehát akkor megengedte, hogy megsimíjuk kezit neki. Ez már egy boldogság volt abban az időben. Megjegyzem ezt a szalmát, ott akkor mind a mesdjékön szedtük össze, mert a népek akkor kaszával adtak, és kihullottak a szép kalászok, ezeket szedtük össze, és ezeket aztán próbáltuk formálni. Alakult, úgy tudom, egy nyáron összegyűjtön 4-5 fajta ilyen, nem tudom én a nevét, hogy ezt minek hívják, úgy mondják az okosabb emberek, hogy csigabonyás. 44-ben akkor csináltak arató ünnepséget. Akkor fölkértek bennünket itt ludasiakat, nem tudom hányat, hogy valami formában díszíjük ki a kocsikat. Mert renget a lovaknak a fejükre, mondom azt a bizonyos gyertya alakú fonyásokat szeretük, ez volt a dísze annak, meg akkor ilyen jelvényöket osztogattunk a résztvevőknek az arató ünnepségen.